Na szevasz. Szívunk egyet. Első segély vagy. Utána mégis beszéljük mindazt, amit nem lehet, szóval ezt most még nem lehet szívni. Erre most az argumentet kérném szépen, hogy ez a növények irányuló kannabiszka tele a protein, de van benne vagy 60, érted? De olyan proteinek vannak benne azért, hogy sehol nem találsz az egész világon, érted? Szóval pont az, hogy összetartja sejteket, adja nekik a energiát, bazzeg, érted? Ők főleg ilyen izé, hogy mondják ezek ilyen ferde gondolatokat, bazzeg. Bazzeg, és ők betiltják, bazzeg. Ők tiltják be. Szóval a kérdésem az, hogy kik tiltják be. Kik azok az ők? Ezt most megkérdezni, kik azok az ők, akik eljönnek ide erre a bolygóra, bazzeg, és akkor azt mondják, ha emberkéknek, hogy figyelj! A növényekkel nem szabad csinálni azt, amit akarsz, bazzeg. Hát nem, az káros, az dróga, bazzeg. Elszívod, bazzeg. Bazzeg, elszívod. Na, minden lényegtelen. És akkor ezt meg sokan el is hiszünk, bazzeg. Pedig az benne jó, hogy épp gyógyít. Meggyógyít, érted? Meggyógyít. Főleg kisegít a depriből. Érted? Nem az, hogy hormontabletta, kemikálban öngyilkos lesz, még ilyenek az. Nem, dehogy is. Elszívod a pipát, bazzeg, naponta. És semmi gond, bazzeg. Elmondnak ezek a dolgok, ez nem is számít több, érted, bazzeg? Szóval most ezt nem akarják, hogy ez ne számítson, mert akkor nem veszed meg, bazzeg, a hormontablettájukat, érted? Mondjuk te nem vetted meg, de hát sokan megveszik, akik megveszik, elveszik meg, és úgy ugranak, hogy hát azoknak meg nagyon rossz, bazzeg, érted? Na mindegy, ezért szerintem ne akarsz föltesse magad, bazzeg, és vigyázzál, érted? Legyél példakép a gyerekednek, bazzeg, de ne, mindegy, lehet rossz is, érted, végül is, de én apám sem volt, hogy jó példakép, meg szerintem is, ők a legjobb a fiamnak, érted? Szóval mindegy, ezzel is gondolkozom, bazzeg.